Sziasztok, Feri vagyok. Na de nem az a Feri, mint majd meg fogom kapni kommentekbe, hanem az a Feri, aki itthon egy szigetüzemű rendszert használ. Ez a videó most nem a napelemről szól, hanem mondhatom a karácsonyi ajándékomról, amit a nagyfiamtól kaptam, és a szép feleségemtől, hogy segítse az ilyen videó rögzítéseket. Mint láthatjátok, itt van egy mikroport, plusz van még egy ilyen mikroport. A nagyfiam ezzel kedveskedett nekem, ami tényleg nagyon frappáns ajándék, egy ilyen Connect IT mikrofon. Szerintem lehet hallani változást. Mondhatom, ez nagyon elősegíti a munkát, ha lehet annak nevezni, és lehet annak nevezni, mert azért eléggé sok idő, mire egy videót megcsinálsz. Így jobb a hanghatás, szóval elmondhatom, hogy tényleg jó kis ajándék, és nektek is egy jobb minőséget tudok adni. Megmutatom, hogy milyen a hangzás, úgy, hogyha kihúzom. Ugye, van egy ilyen vevője, mindjárt rá zoomol, Connect IT, rá van írva, ezt bedugod a telefonba, C-s dugoljal rendelkezik, és utána mind a kettő mikrofon rá tud csatlakozni erre a kommunikációs portra, és akkor hátrább állok, hogy milyen a hangzás. Szóval mikrofon nélkül ilyen a hangzás, ami hát eléggé gyatra, megmondom őszintén, mert a telefonom nem egy jó minőségű. Na most bedugtam, elben csatlakozott, mind a kettő működik, mondhatni párhuzamosan, így egy kicsit azért jóval jobb a hang, nekem is jobban tetszik, de gondolom nektek is. Megmutatom, hogy mit kaptam az én gyönyörű feleségemtől, ami szintén egy jó dolog, elősegíti ezt a fajta munkát, és ide teszem, megállítom a videót. Szóval ez a mondhatni világítást kaptam az én szép feleségemtől, amit ugye használok is, ide bírom a telefont fölrakni, és van neki fényerőség állítója, hogy milyen erős legyen a fény, színállító, hogy milyen színű fényt adjon ki, sárga fény, fehér fény, és mondhatni ilyen, itt a fehér, itt a sárga fény, és ez ilyen vegyes fény, hogy mind a kettőt adja ki magából. Plusz van egy állvány, így nem kell fognom a telefont, hanem a videóra tudok fókuszálni, és a mondandómra. De amint láthatjátok és hallhatjátok, így azért elmondhatom, hogy jobb minőségű videókat tudok készíteni. A következő lépés így a videó készítésnél ugye már egy telefon lesz, amit tervezek lecserélni. Most jelenleg egy Xiaomi Pro 10, amit használok, hát 5 éve nyúzom, most már eléggé ki van a telefon, meg van repedve kameránál, szóval néha eléggé rossz képet tud készíteni. Amit kinéztem magamnak telefon, hát az egy eléggé magas kategóriás telefon, beleúrottam. iPhone 17 Pro-t néztem ki magamnak, ez már kimondott videózásra van ez a készülék, egy nagyon jó telefon, legalábbis statisztikák alapján. Feleségemnek a telefonját néztem, 16 plusza van, hát azzal is már nagyon jó képi minőséget lehet előállítani, nagyon jó telefon, de hát én most 5 év után lecserélem a telefont, ezért ilyen telefon néztem, hogy ne kelljen legalább 5 évig telefont vennem, csak egyelőre a pénztárcám nem engedi. Szóval a következő fejlesztés ilyen téren ez lesz. Remélem ez január-februárban megvalósul, csak nem találtam még olyan készüléket szolgáltatónál, ami lenne is készletem, és jó árba is lenne. No, köszi, hogy megnézed a videóimat, lájkolod őket, kommenteled, mert pörgeti az algoritmust, feliratkozol a csatornára. Ha érdekel szigetüzemű tartalom, hogy mennyit tudsz elhasználni,
mennyi jön le termelésben, akkor kövess be. Sziasztok!